Az Amerikai Egyesült Államokban elnök is belebukott például. Igen, hát ez is úgy kezdődött, egészen egyszerű kis betörés volt a Watergate épületben, ami egy nagyon takaros szálloda, irodaház és lakóház, és egy egyszerű betörés volt, amit a biztonsági őr leleplezett. Na most kiderült, és a magyar kedves nézőknek ez nyilván újdonságként hat, hogy az Egyesült Államokban nincsen parlamenti immunitás, és bármelyik képviselőt, szenátort, sőt a köztársasági elnököt is börtönbe lehet vetni, bizonyos eljárásokkal, az impeachment nevű eljárás vonatkozik az elnökre, de nincs parlamenti mentelmi jog. Az amerikaiak csodálkoznak itt Európában, hogyha erről hallanak. Na most megindult a nyomozás, két nagyon komoly újságíró és az úgynevezett mély torok, aki az újságíróknak elmondta a titkos dolgokat, és később leplezte csak le magát, jóval később, és a Washington Post meg a többi lap megindította ezt a nyomozást, és kiderült, hogy Nixon azt mondta, hogy meg kell csinálni. Ez a meg kell csinálni engem nagyon emlékeztet a magyar szóhasználatra bizonyos politikusok esetében. Azt mondta, hogy meg kell akadályozni a demokrata párt választási kampányát, és ezért el kell helyezni a poloskákat a Watergate-ben, ahol a demokrata pártnak a kampányirányítói voltak. Végül ez oda vezetett, hogy Nixon impeachment helyett megakadályozta ezt az eljárást, és inkább önként lemondott. Hát ezt ugye itthon várhatnánk, hiszen itthon azt hiszem néhány parlamenti képviselő most azért imádkozik, hogy maradhasson, mert akkor a mentelmi joga is megmaradhatna, és addig nem vonhatják felelősségre. Hát sokan azért indulnak a választáson, hogy megmaradjon a mentelmi joguk legalább addig, amíg létre nem jön egy olyan kormány, amelynek a képviselői leszavazhatják őket, és kiadhatják az igazságszolgáltatásnak. Érdekes, hogy mindenben másoljuk Amerikát, követjük a példáját egészen Afganisztánig, de ebben az egyben nem másoljuk. Például, hogy ne legyen mentelmi joga annak, aki feltételezhetően elkövetett valamit. És bizonyítsa be, hogy nem követett el egyébként, hiszen az ártatlanság véleme megilleti addig is. A mentelmi jognak nagy történelme van Európában, és igen sok esetben ártatlan embereket védett meg a hatalmon lévők igazságtalanságaitól, de ami itt folyik az utóbbi időben a mentelmi joggal, az visszaélés a mentelmi joggal. Élni kell a mentelmi joggal, de nem visszaélni. Még egy nemzetközi példa, Franciaország. Ott viszont ugye Chiracot még polgármester, párizsi polgármester korából veszik elő, közben már volt a köztársaság elnöke is, és Villepin, ugye miniszterelnököt is szintén bíróság elé állították korrupciós ügyekben. Sőt, Chiracot olyan ügyben, mi nálunk már régen elévültnek számítaná. Ott nincs elévülés? Van elévülés, de úgy látszik sokkal szabadabban fogják fel, és például egy volt köztársasági elnök esetében az elévülés mellett azért van egy olyan tényező, hogy a köztársasági elnök az egy szinte monarchikus figura Franciaországban, és ha bármilyen szó éri ott a ház elejét, azt a polgárok nagyon komolyan veszik. Hát győzzen az igazság. Andris, köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm a lehetőséget.